Beszéljünk a jelenről. Üdvözlök mindenkit a Pszichológus Helyett című csatorna adásán. Azért beszélek az internethez, a YouTube-hoz, mert jót tesz nekem, ha kibeszélem magamból a dolgokat. Az nagyon szuper, ha valakin tudok segíteni. Ugyanakkor egy önzésből van az egész, mert nekem jót tesz. Na, múltkori rész, első rész a gyerekkorom volt nagyjából. Nézzük a jelent, a jelenem. 48 éves vagyok. ...2022 őszén, 10 és fél év után megegyeztünk az akkori élettársammal, hogy jobban elköltözök. Úgyhogy Budapestről, Őrsvezérteréről, ahonnan 2 perc volt a munkahelyem, elköltöztem a házba, amit hétvégi háznak vettem, kb. Dupla áron, mert ennyi eszem volt. Szétvéstem, leflexeltem a falakról a festéket, odavittem minden dobozomat, amilyen szarjaim voltak. 2 centi por, nylon, fűtés, nukó, villanyalig, vályokház. Úgyhogy a 2 percre a munkahelyemtől, egy frissen felújított lakásból, egy 4 tagú családból, ugye 2 nevelt lány, az élettársam meg egy cica. Ebből el lettem űzve vidékre, 1,5 órára Pesttől, egy félig szétcseszett házba, ahol a körülmények nagyon szarok voltak, és mehettem dolgozni, 1,5 órát utazni oda, meg másfelett vissza, az addigi 2-3 perc helyett. Totál magányba, kilökve a családból, a felújított lakásba, egy romos házba. Ez lett. A jelenem az azóta is itt vagyok. Ugye kiléptem a pesti munkahelyemről 2023 márciusában. Szerencsére júniusban találtam egy másik melóhelyet itt nem túl messze, 30 kilométerre. Azóta is ott dolgozok, lekopogom, jól érzem magam. Szeretnék ott maradni. Biztos fárasztom szegény kollégáimat hülyeségeimmel, de ez van. 2023-ban igazából tavaszig még nagyon szarul éreztem magam lelkileg. Nagyon fájt, hogy vége lett a kapcsolatnak, és hogy a családból ilyen magányos helyzetbe kerültem. Lelkileg nagyon megviselt, és igazából az egész 23-as éve rakás szar volt. Sajnáltam magam, depressziós voltam, nem csináltam semmit a házzal, alig valamit. Persze dolgoztam, igyekeztem ott megfelelni. Szokás szerint a rakáspénzt elköltöttem mindenféle fasságra. Ez szerintem ez a depresszió, meg a semmittevés, meg a gyerekkori traumák, meg ugye mindennek a kompenzációja, hogy vásárlok, vagy zabálok. De annyi bajom volt, sose volt, 2023 előtt sose volt semmi bajom. Sose mentem orvoshoz, sosem szedtem gyógyszert. 2023-as évben annyi gyógyszert szedtem, annyiszor voltam orvosnál, és annyi bajom lett az meg, hogy el se hittem. Már kicsit alábbhagytak a dolgok, de ugye elmentem még hasi CT-re is, mert lent fájtak a dolgok. Értelme nem volt semmi, a hasi CT-nek nem találtak semmit, viszont a kontrasztanyagot megittam, azóta ebből meg a lépem fájdogál. Marha jó. Mindegy, leszarom. Most nagy reményekkel indultam neki ennek az évnek. Optimista vagyok. A házat, amit tudok, mindent megcsinálok rajta. Egy személyes hadsereg. Vályokház meg a környéke, van mit csinálni rajta.
nem sajnos, már eléggé szarul voltam, sarokba szűköltem, hogy úristen, ezt is meg kell csinálni, azt is meg kell csinálni, mi lesz, meg hogy lesz, meg rám dől, meg lófasz. És már megbeszéltem magammal, hogy ez olyan, mint a technika óra, az egész ház egy gyurmaház, úgyhogy mindig kellett valamit csinálni, meggyúrjuk, átalakítjuk, kijavítjuk, megcsináljuk. Kijött most már 3 szakértőt hívtam. A legutóbbi volt a legértelmesebb. Megmondta, hogy ne aggódjak, nem fog összedőlni. Elmondott 1000 dolgot, amit csinálni kell rajta. Ez az év, ebben az évben megpróbálok mindent megcsinálni, amit lehet rajta. Hogy jól érezzem már végre magamot. Mert nyomaszt azért ilyen körülmények közt élni, hogy a falak le vannak flexelve, meg stb. Ha innen soroljam, meg levéstem, meg mitten, szóval nem jó. A kert is egy kupi. Padlát is ki kell pucolni. A falakat már rendbe kell hozni, úgyhogy lesz mit csinálni. Hála jó Istennek. Több bajom is lehetne, mint van, de szerencsére csak ennyi van, úgyhogy igazából köszönöm. Amúgy ilyen szarú sose voltam még, mint tavaly, de mondom, 24-es év, optimizmus, minden jobb lesz. Úgyhogy igen, hát ez a jelen. Itt ülök ebbe a jó kis F-osztrába, szegényként még elmegy, friss műszaki, amíg megy, addig használom. Azt mondta a szerelő, el ne adjam, minden olcsó hozzá, amíg gurul használjam, addig ne adjam el ezt az F-osztrát, úgyhogy nem adom el. Habár nem egy csajozós autó, de ez van. Hát köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, ha még egyáltalán valaki végighallgatta a siralmaimat. Mindenkinek nagyon jót kívánok, minden jobbat, sok sikert, és haladjatok az életetekkel, és mindenkinek minden jót. Majd beszélünk, szevasztok!